Attila vagyok, és ez egy videó lesz. Na, akkor ezzel a játékkal, ezzel a stickmannossal, hát ez ilyen verekedős. Na, akkor másodpercre leállítom videót. Na, újra itt vagyok, különben egy pillanatra megálltunk. Csak egy pillanatra, most meg vagyok róla szintén nagyon. Remélem nem ilyen lesz a videókép minősége, mert akkor megmondom, hogy szégyen gyalázat. Úgyhogy majd lesz olyan gameres is, amiben egyszer a Modern Combat 5-öt fogom nektek bemutatni, pontosabban, azt tök jó játékot, aztán majd ilyen gameloftosokat is, amit remélem ismertek, azt jó lenne ismerni, mert majdnem a legjobb játékmárkákat ők gyártják, csak már majdnem bezárt a cégük, ugye, és ezért már nagyon gyártanak ilyeneket. De megint elcseszem az egészet pont itt, és nem csesztem el, csoda történt. Na, akkor kezdjünk ilyenekkel, és ez azért kicsit nehezebb lesz. Mert azért, jó, azt aztán kaptam tőle. Na, azt remélem nem lesz olyan nagyon ilyen a képesség. Ki is kaptam. Őszintén átváltunk más játékra, mert ez egy picit már béna lett. Úgyhogy emberek, most nektek be fogok mutatni egy alkalmazást, ami ez a Goon kamera. Úgyhogy ez az a játék, és akkor így és akkor a kameráddal kell, így lehet célozni, de nagyon hangos, és itt is lehet. Most épp szétlőttem a töltőmet. Na, akkor ez az a Goon kamera mód. Nem mód, hanem egy most játék volt. Na de ebből most ki is lépünk, és azt kell, hogy mondjam, hogy egy nagyon ismert játékot fognak nektek bemutatni, ami ez a Slither.io. Úgyhogy ezzel fogunk játszani 5-6 percet, úgyhogy ne legyetek annyira mérgesek rám, azért a szarkép mérgesekért, meg a telefonomért is. Őszintén tényleg ne legyetek mérgesek. Na, OSD lesz a nevünk, és akkor válaszunk egy skint, szerintem ez maradhat, és menjünk is. Hát nem online-ba megyek, mert abban katasztrófa lenne az egész videó, pontosan, úgyhogy megyek online-ba. Ez ilyen hülyeségeket is fogok csinálni nektek, direkt, hogy lássátok, hogy nem vagyok annyira normális, főleg az, hogy itt annyira szaranettünk, hogy nem tehetek más, de ezzel kell beírnem. Remélem nem fognak nektek annyira ott bugolgatni, de hát elnézést, hogy ilyeneket csinálok, de most pontosabban egy játékot fogok bemutatni nektek, megint egy játékot ugye, a Survival Games, úgyhogy ez szerintem egy nagyon jó játék, ilyen hangja van, és akkor 11-16 playerbe, ebben sokan vannak, úgyhogy ide bemegyünk, és játszani is tudunk, remélhetőleg. Úgyhogy, na, ide vagyunk, mi playerek vagyunk, ahogy eddig is, úgyhogy nem kell itt üzelni. Na, ez videózás közben nagyon fagyok, úgyhogy elnézést kérek, pontosabban. Tényleg elnézést kérek, mert nagyon béna lett a előző videók is, de azért nem adom fel a videózást. Majd lesz ilyen az, hogy androidos alkalmazásokat kritizálni, ilyenek is lesznek. Pontosabban az androidos alkalmazásban ilyen hülyeségeket fogok nektek bemutatni, ami az élet nagy hibái, őszintén, tényleg az élet nagy hibái, azok az alkalmazások, úgyhogy
akkor most itt fogunk játszani. Ez ilyen játék, szerintem tök jó, ha megtalálnám az ellenségeket, és őszintén az lenne a legjobb, ha megtalálnám az ellenségeket is. Majd lesz egyszer olyan Skype-os party. Elnézést, csak tüsszenterem kellett. Baki volt. Basszus kulcs! Megöllek! Mert én azt mondtam, te hitványt hallepnyelő. Elég erős az a kard. Megöltem, és így volt nála, ez hülye. Opszi, az viszont már gondolom nem. Sőt, és megöltem, és egy olyan Apple volt nála. Nem nagyon értékes, de ezzel is be kell élni. Őszintén most ezért jól fel vagyok szerelve fegyverekkel, mert nem rég indult el ugye a menet, de fel vagyok szerelve legalább fegyverekkel, és onnan kilőjük azt a chestet, nem lennék ilyen béna. Na és pajzsot kaptunk, az is jó, mert akkor feltöltődik az egész, és lassabban halunk meg. Csak ennyi, de azért söveződik. Úgyhogy nem nagyon óriási nagy repül, az nem kell. Ezt ott hagyom. Azt a büdös, már követnek is. Azt a büdös. Tényleg? Barátkozni akarsz? Tényleg? Trollkodok. Troll vagyok. Meg is nyertem a randót. Ennyi lett volna a videó. Köszönöm szépen.